Magyar hangok. Barbinek Péter, Pap János, Vándor Éva, Szersény Gyula, Konrád Antal, Antal Olga, Menszátor Magdolna, Győri Ilona, Csénémet Lajos, Orosz István, Selmeci Roland, Izsóf Vilmos, Csere Ágnes, Balázsi Gyula, Földi Teri, Kárpáti Tibor. Lidérc fény. Magyar szöveg Miklós Lívia, hangmérnök Horváth Zoltán, vágó és gyártásvezető Derzsi Csilla, szinkronrendező Lengyel László. A szinkron a Duna Televízió megbízásából készült. Abban a percben Alain szenvedéllyel nézte Lídiát. Azóta nézte kutatva, amióta Lídia eljött hozzá 3 napja. Mit várt? Lídia elfordította a fejét. Szempillái lecsukódtak, s ő elmerült. Miben? Önmagában? Vajon a kielégült düh dagasztotta nyakát és hasát? Ez az elmosódó, ám tiszta érzés. Alaintől egyszer s mindenkorra elsiklott az érzés, megfoghatatlanul, mint 2 kő között a vízisikló. Szegény Alain, milyen rosszul van. De elég is volt. Elmegyek. Mosolyogjon rám, Alain. Olyan jó volt. Fényes nappal van, Alain. Igyekeznem kell. Össze kell csomagolnom. Csak 11-kor megy a gépe. Rengeteg dolgom van még. Francesca 8-ra jön érte.
Allen, annyira örülök, hogy viszont láthattam. Tudja, egészen különös, amit ön iránt érzek. Köszönöm, hogy eljött. Dorotinak köszönje. Végül is ő kért meg, hogy jöjjek el önhöz. Tőle kaptam meg a klinika címét. Mit mondjak Dorotinak? Semmit. Miért? Megígértem, hogy felhívom, amint visszaérek New Yorkba. Tudni akarja, mi van magával. Mit fog mondani? Az igazat? Hogy maga teljesen meggyógyult. Megkérdem tőle, mi a terve magával. Megmondja neki, hogy mi ketten... Nem, Allen. Csak ha maga kér rá. Nem kérem rá. Úgyis gyanítani fogja. Meg sem fordul a fejében. Más dolgok kötik le. Meg aztán ez megkönnyíteni a helyzetét. Szóba hozták már egyáltalán a vállást. Egyszer. Fél éve. Az elutazásom előtt. Azóta? Azóta nem beszéltünk. Havonta küld egy csekket az orvosnak. Soha nem ír magának? De írt. Eleinte. És maga? 2 hete küldtem neki egy levelet. Bizonyára említette. Na. Szereti még őt? Nem tudom. Nem Dorothea magához való asszony. Nem elég gazdag, és hagyja magát futni. Magának olyan nő kell, aki egy percre sem engedi el. Enélkül szomorú, és ostobaságokat csinál. Igen, maga jól ismer. Szomorú vagyok, és ostobaságokat csinálok. Hát persze, hogy jól ismerem. A lelkem mélyén mindig hozzá akartam menni magához. Még Dorothy idejében is. Nem tudom kikísérni az Orlira. Az orvosom már azért is dühös lesz, hogy kint aludtam. Ha most nem megyek vissza, egyszerűen kiteszi a szűrőmet. Majd Francesca kikísér. Különben pedig hamarosan újra találkozunk. Mennyi ideje nem ivott?
4 hónapja. Vagyis nagyjából. Egy korty alkoholt se? Nem. A kezelés vége óta egy kortyot sem. A kezelés abból áll, hogy inni kell. Inni. Ájulásig. Milyen? Kemény? Ha előre tudom, hogy milyen, nem csinálom. És most? Most? Semmi. Lydia. Hadd mondjam meg. Mi ütött magába? Ezt nem. De igen. Maga elfelejtette, de én nem. Egy játékadóság az Zográfhoz hajón 4 éve. Ez az elfelejtett város. Lehangoló. Ez a fura klinika. Maga meggyógyult. Miért marad itt? Nekem jó itt. A beteg élete rendezett, egyszerű. Biztonságos. Nincs nagy kedvem visszatérni az életbe. Párizs megrémít. Gyávának talál? Nem, Ale. Csak boldogtalannak. Jöjjön New Yorkba. Ígérje meg, hogy eljön New Yorkba, amilyen hamar csak tud. Hogy szakítson Dorothyval. De akkor is, ha újra megpróbálja vele. Ne menjen el. Ne hagyjon itt. Szükségem van magára. Ne menjen el. Könyörgök, ne. Keserves. Nem kell. Holnap már New Yorkban kell lenne. Várnak a modellek. Az annyira fontos. Ettől függ a gyártási folyamat. Üzletasszony lettem, ha érdekli. Én tudom, Allen, a maga legnagyobb ellensége önmaga. Jöjjön hát New Yorkba. Nem, Lydia. Nem megyek. Nem megyek vissza New Yorkba. Nem veszem feleségül. Boldogtalan lenne. Egy újabb Dorothy. Maga sem tehet értem semmit. Már késő. A hölgy visszamegy Párizsba. Rafael szállók, lébelsugárú. Dr. Barbine ideggondozója, pihenőkúrák, orvosi felügyelet. Monsieur Allen! Monsieur Allen, már mindenki az asztalnál van. Július 23-a. A tomizmus tudtom a Szent Tamástól ered.
És aki szent, az teológus is. Szó sincs róla. Maga Szent Tamás határozottan elválasztotta a filozófiát a teológiától. Egy őrült cikk 14. Lajos udvaráról, bizonnyal egy szegény, álságosan erényes vidéki tanártollából. Nem átalja Racine világát szembeállítani Proust, Cocteau, Genet világával. Ha, fajankó. Miért nem olvassa el a Hinni Palota? nem ugyanaz, mint tudni. Egyetértek, de a tudás és a hit kérdése más problémákat is felvet. Csak most jött haza reggel. Igen. Credo ut intellegant, kedvesem. Credo ut intellegant. Először hiszek, aztán megértem. Nem erről van szó. Ön mondta, hogy Szent Tamás elválasztotta a filozófiát a de ha- teológiától. Ne keverjük össze a hitet és az értelmet. Na de Semmi ha- közük egymáshoz. Szent Tamás szerint aki tud, az nem hisz, és vice versa. Sok szép asszony örvendezhetett, hogy viszont láthatta önt. A szép Ennek asszonyok nem nehéz eset. Maga nehéz eset. Alapján a puszta érzékelés, Ha nem lenne nehéz eleget eset, nem jutni tartanak Isten lényének tagoltal. felismeréséhez. Még sosem járt Amerikában? Nem, én még a jó öreg Európát sem ismerem. Engem az ő brutalitásuk megölne. A mi fiatal emberünk rossz színben van a kiruccanása óta. Néhány éve sokkal vonzóbb volt. Még most is az lehet. Hiszen annyira néz. Visszatérve Arisztotelészre, Hallani sem akarok róla! A szabad akarat! akkor is az ész uralja az akaratot, az értelem Monsieur determinálja. Brem, miért sajátítja ki Monsieur Daverszót? Mi is szeretnénk részt venni a társalgásukban. Ó, igen. Engem is érdekelne. Engem is érdekelne. Valóban elhagy minket. Nem. Miért? A doktor úr ezt engedte sejteni. Á, Már nem érzi jól magát közöttünk. de. Mint a családban lennék. Maguk a családom. Kedves barátom, a lét nem lehet egyúttal nem lét is. A semmi viszont nem bírhat tulajdonságokkal, kedvesem. Pardon. Még sosem mondta, hol élnek a szülei. Vidéken élnek. Nagyon öregek. Már nem ismerem őket. Szegény gyermek. Szegény gyermek! Két végén égetjük a gyertyát, aztán jönnek a problémák. Ez nem okos dolog. Le kellene pihennie egy kicsit. Aludnia kellene. Igen. Feküdjön le.
Micsoda nyomor. Micsoda nyomor. 5 lépésből mat. A nagy ember. Az 5 éves Jean-Jacques repülőembert akart játszani. Július 23-a. Meztelenül halt meg, a férje mellette hörgött. Dorothy. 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 Pénz. A pénz. A pénz. Kicsúszik a kezed közül. Agyő.
Zavarom? Dehogy zavar, doktor úr. Többször is kopogtam. Már azt hittem alszik. Üljön le. Párizsban volt az éjjel. Nem hagytam el Versailles-t. Remélem nem követett el ostobaságot az első kimenőjén. Nyugodjék meg, doktor úr. Egy hölgyel voltam. Mint egy rendes kollégista. Bravo, remek, nagyszerű hír. Be kell pótolni az időt. Lesz rá módja, ha elmegy innen. Ki akar tenni, doktor úr? Szó sincs róla, barátom. Örülök, hogy itt tudhatom. De végül is ön teljesen felépült már jó ideje. Nem tarthatom itt a végtelenségig ok nélkül. Doktor úr, újra fogom kezdeni. Ha elmegyek innen, újra iszom. Előbb-utóbb. Mi más tehetnék? Amerikából nincs hír? Nem is lesz. De ez nem tartozik ide. De legyen türelemmel. Én türelemmel vagyok. Csak várok. Egész életemben. Várom, hogy valami történjen. Hogy mi, azt sosem tudtam. Most viszont pontosan tudja, hogy mire vár. Szereti a feleségét, és ő is magát. Ez csak ön képzeli. Mert önnek így jó. Ön forszírozta, hogy írjak neki. Dorothy pontosan tudja, hogy ebből nem mászom ki. Hiszen már ki is mászott belőle. Tudja jól, hogy nem. De igen. Nem tart sem eddig. Várja meg a felesége válaszát. Bármelyik nap megjöhet. Mondom, hogy nem fog válaszolni. Nem hiszi el, amit írtam. Amikor elvettem, 2 éve megígértem, hogy abba hagyom. Ha olyan könnyű lenne. Főleg New Yorkban. De most a legjobb úton van. Megrohanják még a szorongásai? Azok nem szorongások, doktor úr, hanem egyetlen folyamatos szorongás. Ha még egy kicsit tartja magát, lassanként enyhülni fog. Ez akarat kérdése. Ellentmondás, doktor úr. Hogy hivatkozhat az akaratomra? Amikor pont az akaratom beteg. Épp azt gyógyítja. De nem volt mindig ilyen. Ezt hogy érti? Ön szolgált a seregben. Háborúzott. Parancsot osztott. Hagyja az békén. Hogy jön ez ide? Sürgönyözzön neki. Hogy üljön fel az első gépre. Amint megérkezik, utazzanak el délre. Vagy még messzebb. Csak Párizsba ne menjen. Egy egészséges, erős amerikai asszony elfeledtet önnel mindent. Ne aggódjék. A hétvégéig elmegyek innen.
Mindenképpen. Ahogy gondolja. És a kis üzlet, amit tervezgetett? A háború előtti csecsebecsék, a 37-es kiállítás stílusában. Az jó ötlet. El tud képzelni kereskedőként? Már is elborít az adósság. Látom, kifárasztottam. Megyek is. És a partink? Majd holnap folytatjuk. Pihenjen le. Alain? Az élet jó. Ugyan mitől, doktor úr? Holnap. Az élet bennem nem zajlik elég gyorsan. Hát majd én felgyorsítom. Helyrehozom. Holnap megölem magam. Jó napot, asszonyom. Felhoztam a reggeliét. Köszönöm. Ide adna a köpenyem? Mi olyan sietős ma reggel? El kell mennem, sietek. Hová megy? Párizsba. Minden orgiák városába. Amit tegnap végleg elhagytam. Mikor jön vissza? Gyorsan végzek. Csak kiváltok egy csekket. Meglátogatok néhány barátot. Megint reggel fog megjönni. Most jut eszembe, a doktor úr üzeni, ne feledje a sürgönyt. A sürgönyt a feleségének. Épp arra gondoltam. Távirat. Távirat. Türelmetlenül várom válaszodat. Nem. Türelemmel és reménnyel, stopp. Szárazabban. Köszönöm hallgatásod. Stopp. Van egy szerelmesed Versailles-ban. Stopp. Miért ne sürgessem kissé? Sürgönyözd meg a választ. Stopp.
Szükségem van rá, stopp. Percek számítanak, stopp. Avagy megnyugtatólag. Igen. Felejtsd el a levelet. Stopp. Vége a bajoknak. Stopp. Légy boldog. Igen. Végül is ez jobb. Vége a bajoknak. Légy boldog. A levelem dobd ki, már nincs jelentősége. Terveim vannak. Egy nagy utazás. Tessék? Nem. Nem megyek New Yorkba. Megnyugodhatsz. Igen, meggyógyultam. Lídia nem mondta? Mindent elmondott? Hát ez nagyszerű. New Yorkba? Akkor sürgős, ugye? A sürgöny általában az. Kérem az utat szabadon hagyni. Kérjük türelmüket, a versenyzők hamarosan elvonulnak. Köszönjük megértésüket! Kérem, egy sweet aftont legyen szíves. Az meg micsoda? Egy írt cigaretta. Nekünk nincs. Hogy nincs? Az ilyesmit nem kelendő. Látja, hogy igen. Egy vevő nem elég, az árunak forognia kell. Na nem baj, akkor adjon egy lakit. Köszönöm. Jó napot! 2x2 deci fehéret, de gyorsan. Párizsba mennek? Oda. Nem vinnének el? Az szabálytalan. Hadd hívjam meg magukat. Főnök, én fizetem. Egészség. És önnek, uram? Nem, köszönöm. Ha már meghívott, igyon maga is. Nem iszom alkoholt. Versailles-ban dolgozik?
Nem dolgozom. Akkor járadékokból él? Nem. Beteg vagyok. Már értem. Mit ér? Hát rossz bőrben van. Mi baja? A szívem. Nem zavarja, hogy nincs elég pénz? Engem zavar. Pedig hát így ránézésre. Csak ránézésre. Részünkre? Igen, uram, egy pillanat. Igen, kérem a találjádat. Rendben? Megvan elégedve? Köszönöm. Csak a kaput. Egy pillanat. Igen. Jó. Kérem, hát már azon a hármasat. Nem. Ott meg. Itt van. Igen, uram. Igen, áradjon a négyes avathoz. Milyen címletben kéri? Ó, Florence, jöjjön gyorsan, nézze, ki van itt. Monsieur Allen, semmit Talán sem hízott változott. egy kicsit. Jót tett ez a pár kiló. Itt marad nálunk. És hogy tetszett Amerika? New Yorkban lakott? Monsieur Bernard még mindig itt lakik? Ó, nem, már elment tőlünk. Nem sokkal azután, ahogy maga. Csak nem hagy itt minket. Telefonálok a bárból, aztán jövök. Felkapcsolom én magának a telefonjait. Beszélnem kell Charlie-val. Hogy nem változott? Olyan sárga. És a hangja, észrevettem, milyen a hangja. Monsieur Leroy, még ilyet. Jó napot, Charlie. Még ilyet. Épp tegnap emlegettük, találja ki kivel. Hát Renével, tudja, a Monte Carloi mixerrel. Itt van épp Párizsban. Még fogadtunk is, valaki azt mondta, hogy visszajött, de én állítottam, hogy New Yorkban van. Bánom is én, hogy vesztettem. Úgy örülök, hogy viszont látom. A szokásos viszkit szódával? Nem. Csak azt nem mondja, hogy megváltozott. Mindig ezzel melegítette. Áthidalt, ahogy mondta. Monsieur Lavót kérném. Ki keresi? Alain Leroy. Mondja meg, hogy Charlie üdvözli, és hogy hűtlen áruló. Már idesen tolja a képét. A nős emberek mindegyformák. Apropó, Madame Leroy is itt van? Nincs. Amerikában maradt? Igen. Igen. Monsieur Lavaux áruló. Monsieur Castellotti viszont, ha itt jár Párizsban, mindig nálunk száll meg. Elidézzük a régi időket. A kedves Alain, így hívta magát. Oda volt önél. Most már Milánóban él. Megnősült. Van 2 gyönyörű kislánya. Mutatott fényképeket. Mindig üzletileg jön Párizsba, de nem felejt el mulatni sem. Legutóbb egy magas barna istennővel jött. Striptease táncos nő. Rendben, ma este 8-kor. Kérsz egy kávét? Nem. Rohannom kell.
Hívj fel este 7 körül. Egy sört, Charlie. Hánykor jött haza Monsieur Bostel? Későn, Charlie, nagyon későn. Vagy korán, ha úgy tetszik. Van egy aspirinje, szétrobban a fejem. Nem, Vilék nem veszik fel. Nyugodjék meg, nincsenek otthon. Miért? Miért? Mert lecsukták őket. Megint Algéria? Algéria mindenkinek véget ért. Csak a Menville fivérek folytatják. Nem ismer meg? Bostel, Michel Bostel. Pampelonában találkoztunk úgy 5-6 éve. Igen. Egy amerikai nővel volt. Én még nagyon kölyök voltam. Aztán bevonultam a seregbe, maga meg elment Párizsból. Francis lejött már? Még nem. Kiugrasztam az ágyból. Ki ez? Kedves srác. Itt lakik nálunk. Az én szobámban? Az utódom, ha úgy vesszük. Még mit nem? A maga ajtaján táblalóg. Itt lakott hosszú évekig Alain Leroy. Azok más idők voltak. Nem úgy, mint manapság. Igen, köszönöm. Nem is kérdeztem, hogy mi újság. Nincs túl jó bőrben. Beteg voltam, de most már minden rendben. Nem úgy néz ki. Valami gondja volt? Nem komoly. Egy klinikán voltam Versailles-ban. Sokáig? 4 hónapig. Holnap elmegy? Igen. New Yorkba? Oh, vous n'avez rien bu? Je ne dois pas. Je ne bois plus du tout. Oh, je suis désolé, si j'avais su. C'est vrai que vous buviez trop, hein. Vous l'avez dit souvent. Hein. Vous me répondez que c'était une drôle d'opinion pour un barman. Szegény fiú. Pedig milyen életvidám volt. Ha nem volt épp depressziós. Az sosem tartott soká. Tessék. Jaj, uram, nincsen apró. Nem tesz semmit. Tartsa meg. Megőrült? Bolond. Monsieur Dubourg keresem, szeretnék beszélni vele. Ilyenkor. Most ülnek asztalhoz. Ki az, Chantal? Alain vagyok. Alain? Alain? Igen, Alain. Dubourg barátom. Alain. Vártam, hogy eljössz. Ne hazudj. Köszönj Alainnek. Szia! Szia! Na tedd le. Szaladj és küld ide anyádat. Elég. Újabban papást játszom? Sok mindent csinálok újabban. Még mindig az egyiptológia? Egyre inkább. Én ezt azonnal kiszagoltam nálad.
Emlékszem, egyszer megleptelek, amikor egy szőkével voltál az ágyban, háttal neki, és egy hatalmas ezoterikus könyvbe voltál belemélyedve. Így volt. Már 10 évvel ezelőtt Szent-Tropéban a dormézolások közepette, és a kabbalát tanulmányoztam. Még mindig szórakoztat? Már nem szórakoztat. Érdekel. Fanny, emlékszik Allenre? A híres Allenre, akitől elrabolt. Allen ebédelni jött, gondolom. Ó, nagyon tapintatlan volt. Még egy terítéket, Fanny. Már megvan. Az ebéd tálalva. Parancsolj. Nagyon kedves. Hiába titkolóztál, nem írtál, nem telefonáltál, mi tudtuk, hol vagy. Igen. A fehér köpenyestől. Időről időre felhívom. Hogy tudjam, hogy vagy. Kedves. Csak nem engedte, hogy oda menjek. Elszigeteltség. Csak kimerült voltam, és kész. A kezelés kemény. Főleg New York után. New Yorknak ehhez semmi köze. Dehogy nincs. Mondtam én, hogy az nem nekünk való város. Az embert elkapja az örvény. Szeretem New Yorkot. Lenyűgöző, de ott rossz az élet. Mérgezést kap az ember. A New Yorkiak úgy vannak a várossal, mint a drogosok a droggal. Favör. Én szerettem ott. Nem otthon voltam. Folyton vendégnek éreztem magam. És Párizsban? Itt is az a helyzet. Csak New Yorkban jobb. Ott békén hagynak az emberek. Akkor miért jöttél vissza? Hogy kezeltessem magam. Miért nem ott? Már sok voltam Dorotinak. Tudja, hogy meggyógyultál? Igen, mondták neki. És te? Te tudod? Azt érezni. Úgy érzed, teljesen kiheréltek, tested, lelked. Ez az eredmény. A kiherélés terméketlenség. Nem én mondtam. Szereted François Hardit? Akkor kit? Sylvie Vartant. Az meg ki? Egy bálvány. Ó. Te is elfelejtett, hogy demográfiai robbanás van. Vénember vagy. Akár van demográfiai robbanás, akár nincs, a mai ifjúság kiábrándító. Csinosak, elegánsak, jól tápláltak, egyformák, mint a kaliforniai narancs. Honnan tudod? Nem ismered őket? Sikerült dolgoznod? Naplót írtam az utóbbi időkben. Érdektelen volt. Össze is téptem ma reggel. Mit érzel? Nagy ürességet. Kínzó perceket. Fogod bírni? Ugyan mit? Vége van. Elmegyek. Nem értetted meg. Azért az életben vannak még dolgok. Biztos van elképzelésed az életről. Nem pusztulhat el ez az elképzelés. Írtózom attól, ami bezárva marad. Ki kell húzni, ami bennünk van. Csodás érzés, ha jól csinálsz valamit. Nem tudom, mi az. Én mindig csak pénzre vágytam. Egy kevésre, mint mindenki. Ha így lenne, dolgoztál vagy loptál volna? Nem. Amit te pénznek hívsz, az ürügy az ábrándozásra. Beszélj, csak nem fosztalak meg ettől az örömtől. Az emberekben nem a szenvedélyeiket szeretem, hanem azt, ami a szenvedélyeikből születik. Gondolatok. Istenek. És hol vannak nálad a szenvedélyek? Rosszul ítélsz meg. Bedőlsz a látszatnak. Egy rezignált kispolgárt vélsz látni,
holott sokkal intenzívebben élek, mint a tivornyák nőzések idején. Írok most egy könyvet a régi Egyiptom összes erényéről. Már érzem a vénámban. Mások hasznára írom. A napot nem foghatod meg kézzel. Gyere el velünk Egyiptomba. Az emberek ott magukban hordják a napot. Sétáljunk egyet, próféta. A menvilléké egész más eset. A cselekvés lett a kábítószerük. Évát szoktad látni? Sem őt, sem a többieket. Minek? Agresszív vagy, nem boldog. Tényleg elégedett vagy az életeddel? Nincs jelentősége. De ha gyötrődsz miatta? Fanni meg a lányai, az a penészszagú ház, mind része a szenvedélyemnek. De a szemed csillogása már nem a régi. Sem az energiát. Megöregettem. Nocsak. Igen, megöregettem. Nincsenek reményeim, de van bizonyosságom. Az ifjúság után egy új életbe léptem be. Te hátat fordítasz. Elveted a felnőttkort. Megrekedtél a serdülőkornál. Innen ered a szorongásod. Nehéz dolog férfinak lenni. Kedv kell hozzá. Nem fáraszt a sok déli báb. Gyűlölöm a középszerűséget. 10 éve aranyozott középszerben élsz. Éppen ebből van elegem. Abba hagyom. Nem akarok megvénülni. Úgy síratod az ifjúságot, mintha jó lett volna. Ígéret volt. És hazugság is. Amit én hazudtam. A női nemnek már a létezése is emészt. Tudod jól, hogy nincs fölöttük hatalmam. Ó, ne viccelj. 20 évesen bezzeg jóképű voltam. Még ma is kedvesnek, szórakoztatónak tartanak. De ez nem elég. Nincs hozzájuk antennám. Ugyanakkor csak a nők által véltem ráérezni a dolgok lényegére. Nem magát az életet ítélem el, hanem a vele járó hitválságokat. Szeretnénk tudni, milyennek a gyökere. Talán akkor el tudlak kapni. Az alkohol nagyon hamar a véremben volt. Hogy? Elkezdtem várni a dolgokra. Iszogatva. Egyszer csak azt vettem észre, hogy egész életemben vártam. Nőkre, pénzre, tettekre. És akkor leittam magam. Pedig hát ott volt neked Dorothy, és még sokan. Nem voltak az enyémek. Nem az enyémek. De ragaszkodsz Dorothyhoz. Ahhoz nem kell lefeküdni vele. Azért nem az enyém, mert nem vagyok jó az ágyban. Azért menekül előled, mert iszol. Azért iszom, mert rossz szerető vagyok. Micsoda dolog az, hogy az életünk a nőktől függ. Nem látom, te miben függsz Fannitól? Úgy bevackoltam magam a melegébe, mint disznó a disztólba. A
Az ember szeretné megérinteni. Pár is olyan, mint ez a nő. Az élet is olyan, mint ő. Torkik vagyok a középszerű bizonyosságaiddal. Allen! Írd be a középszerűséggel. Talán megtalálod az elveszített képzelőerődet. Gyáva vagy. És gyenge. És lusta. Elvetted a bizonyosságot, mert félsz tőle. Az árnyékot dicsőíted, mert a nap vakítja a szemedet. Ha barátom vagy, olyannak szeretsz, amilyen vagyok. Nem másmilyennek. Hadd nézzelek. Azt vártam, hogy segítesz meghalnom. Ennyi. Ígérd meg, hogy hamarosan eljössz hozzá. A mi életünk rendezett. Ott írhatnál is. Költöz hozzánk már holnap. Dubourg, mit csinálsz ma este? Ma este? Írok néhány oldalt az egyiptomiakról. Aztán szeretkezem Fannival. Úgy szállok le a csendjébe, mint egy kútba. És annak a kútnak a fenekén a hatalmas nap izzítja a földet. Allen, én dolgozom. Türelmes vagyok. Élj mellettem. Megtudod, mi is a türelem. Allen, szeretem az életet. Benned is ezt a pótolhatatlan dolgot szeretem. A benned lévő életet. Úgy festesz, mint egy hulla. Te sem nézel már ki kislánynak. A szemed még szép. Mi van? Parancsoljon, asszonyom, tessék, jöjjön közelebb. Na, mit szól hozzá? Hát sétadáló, ilyen helyet nem kap máshol. Parancsoljon. Jó, akkor adjon egy tőt. Nem szeretném. Utat, bocsánat, szabad lesz? Jó. Megválogatod a kapcsolataidat. Az egészségesek közül? Elmész Dubourghoz. Az álszem Dubourghoz. Ne pimaszkodj. És a rémálom amerikai nőd? Hát... New York? Figyelj! Rendkívüli barátaink vannak. Azt hiszik, az idő megváltoztatja őket. Közben ostobán viselkednek. Össze-vissza csinálnak mindent. Gyereket, könyvet, üzletet. Megölik magukat. Vagy misztikusok lesznek, mint Dubourg. Vége a bálnak. Őszinteségről papolnak a disznók, és alantas szükségleteiknek engednek. És te? Én? Elhagyatva, összeomolva, teljesen lepusztulva, változatlanul. Nem mozdulok. Nem akarom megérteni. Az alvás. Csak az alvásban hiszek. Megváltoztál, dolgozol. A festészet az egyetlen gyöngém. Az egyetlen?
Carla, hol van? Meghalt. Autóbalesetben tavaly. Egy idiótával. Képtelenség. Az. Itt maradhatsz, ha akarsz. Köszönöm. Elmegyek. Csak búcsúzni jöttem. Hát te is. Tragédia, drágám. A kályhánk cserben hagyott minket. Ez őrszel. Figyelmeztetek, egyre többet locsog. A kiózanodás. Fura egy dolog. Miért tettetjük, hogy kiózanodunk, édes Istenem? Előzékenységből. Néhány aggódó barátunk kedvéért. Hogy ne hagyjuk magára az egész szegény emberiséget az ő szerencsétlenségében. Te csak hallgass, őrszel. Te azért józanodtál ki, mert féltél. Attól, hogy megdög lesz. Tévedés. Nekünk, költőknek nem kell ahhoz kábítószer, hogy elérjük az élet és a halál mesdjéjét. Én azért nyúltam a droghoz, csak azért, mert a kockázat iránti vágy a vérünkben van. És hol van a halál? Hol van mindebben az őrület? A drog, még az élet. Bosszantó, mint az élet. Remek rendszerük van az agyuk lehiggasztására. De vannak drogosok, akik 70 évig élnek. Az egyetlen rizikó az elbutulás. Könnyen beszélsz róla. Pedig őrszelnek nagy kockázat. Nincs kész a műve. De kérem, drágám. A műve, egy újabb mű, egy újabb alibi. Szegény barátom, önnek ehhez semmi érzéke. Üres formák mindnyájan. Otromba alak. Elviselhetetlen lett. Alapvetően elhibázott élet. És irigy. Ne beszélj butaságot. Ez egy nagyon kedves fiú. És nagyon boldogtalan. Nem kellett volna elengednem. Ne félj, boldogtalan, de nem öli meg magát. Honnan tudod? Különben hallgass. Tudom, hogy nem kedvel. Csak szeretnék megtudni valamit Jerome Menvéről és az öccséről. A florban vannak. Köszönöm. Azt mondták, börtönben vagytok. Úgy is volt. A múlt hétig. Örülök, hogy látlak. Nincs jó színed. Oh, a szép Allen! Jerome. Szerint a hegyekbe kéne mennünk. Nem változik. Milyen ott a Kennedy-éknél? Csupa móka? Jobb lett volna itt veletek. Mi mondtuk akkoriban? Nem jött be a bulitok.
halálra volt ítélve. Tudjuk. A történelem szöle. Majd felújítjuk. Tudod, mi nem adjuk fel. Folytatjátok? Megőrültetek? Nem. Csak síelni megyünk. Spanyolországba. Alain Leroy. Jó cimbora a zsebelről. Meg a balpart rossz hírű helyeire. Remek tiszta maga idején. Csodálatos barát. Kicsit üszákos. Ó, kicsit nagyon. Mindig a nők körül. Nulla politikai öntudat. Rá nem lehet számítani. Sajnos. Ma újraindítani az akciót nevetséges. Esztelenség. Semmi esély. Gyere. Ha? Cserkész fiúk vagytok. Nem tudod, mit beszélsz. Mondtam, nem adjuk fel. Ha befejeztük, csapunk egy nagy murit, mint a régi szép időkben. Good old time. Már nem vagyok? Azt hittem, ott vagy. Nem, már nem vagyok. Ezt nem mondhatod komolyan. Na jó, mindjárt adom. Milyen méltatlan mindez, hogy meg tud alázni az élet.
Saint-Tropezban egész júniusban fantasztikus vásár van. Már jó 10 év annak. Ott volt az összes haver, emlékszel? Elképesztő volt. Beadtuk Topinak, az olasz kifutónak, hogy a csaja öngyilkos lett Milánóban. Nem volt olyan vicces. Elkötött egy buszt az American Express-től, az összes turistával együtt. Megmutatta nekik a Ritz-szállót, kívül belül, és közben Scott Fitzgeraldról mesélt nekik. Látod az arcát? Az alkohol. Ennek vége. Kár érte. Értékes volt. Richard szerelmes volt bele. Viszlát! Autóverseny Párizs utcáig. Bizonyám. Nincs jól? De. Semmi baj. Monsieur Leroy! Szállítkozz meg. Fölösleges. Csörömbíz vagy. Nem vagyok valami jól. Korán jöttem. Elfogott valami rosszul lét az utcán. Pihenj le vacsoráig. Van időd. Brancion 10-kor fog jönni. Mint rendesen. Ismered Brancion? Nem. Vagyis csak mint mindenki. Nagy ember lett újabban. Sokat beszélnek róla. Engem szórakoztat ez a sokkoló intellektuel. A bútorszállító stílusával. A bútorszállítókról semmit. Na, így. Majd fölnézek. Ha bármi van, csönges. Hagyni kell, hogy aludjon. Tudom, mi történt. Elvonás után az első pohártól olyan beteg lesz, hogy majd belehal. És azután? Aztán sajnos az elmúlik. Szegény Alan. Úgy örültem, hogy látom. Igen, csúnyácska ma, übű mama. A
biztonságuk. Ez a képtelen nyugalmuk. De nem biztos, hogy ezt meg tudjuk. Kicsit így van. Nagyon kevesen. Nem. Így van. Senki sem akarta itt nálunk. Szerencsére az angol száz sajtó bátrabb, mint a miénk. Elnézést, Solange. Tudják, mit mondott hajdan anyám, ha késtem az asztaltól? Alain, ott folytatod a vacsorát? Ahol tartunk. Üljön le, Alain. Azt hiszem, ismer mindenkit. Nem, mégsem, Branciant nem ismeri. Mark, bemutatok egy kísértetet, Alain Leroy. Cyril régi barátja, nekem egykori széptevőm. Hongkongot túlbecsüljük. A keleti erotika szerény, személyes tapasztalatom szerint távolról sem az, aminek hisszük. Azért a kínaiak tudnak valamit. Azokban végképp semmi erotika. Az erotika tisztán a nyugat terméke, keresztény fogalom. Olyan fogalmakon alapul, mint a jó meg a rossz, a vétek, az eredendő bűn. Keleten ezek a fogalmak nem léteznek. Nem vagyok éhes, Louis, nem. Hozzon csak egy kis sajtot. Igen, uram. Az örök ifjú. Mi már találkoztunk. Long Islanden, Fermenéknél. Hogy van Dorothy? Nem tudom. Azt mondják, boldog. Meg kell ezt rendesen beszélnünk. Remélem nem bántottam meg. Nem túlzottan. A kínai szabadgondolkodók kéjencek. Nekik a szerelem élvezet, csupán élvezet, amit a végtelenségig rafinálnak. Ott ez az örömművészete, míg nálunk csak egy idea. Brancion. Alain barátom szúrót szemmel figyeli. Én is tudnék mesélni a szerelemről, de majd talán kettesben. Elmesélek egy történetet. Híres történet. Egyszer reggel 7 órakor egy rendőr felfedezett az ismeretlen katona sírján egy fiatalembert, aki a részegek mély álmát aludta. Az említett ifjú, aki az ágyában hitte magát, letette az óráját, a levéltárcáját, a zsebkendőjét, a mécses mellé, amint azt az éjjeli szekrényére szokta. Ki a hőse ennek a történetnek? Az itt jelenlévő Alain Leroy. Brancia nem szigleri az iszát. Csak sem Branciás.
Nagyon rossz a mája. Azt hallottam New Yorkban, hogy elváltál. Elmebeteg vicc. Ki ez? François Mignac, a párizsiak példaképe. Lefekvés hajnali 3-kor, lovaglás 9-től 11-ig. Ekkor jön a tőzsde, néhány millió nyereség, néha veszteség. Üzleti ebéd, némi hivatal, egy nőcske, néhány pohár. Vacsora a városban, mulató, és kezdi előről. 20 évet csinálja, és pompásnak tartja az életet. Ugye? Köszönöm, nem. Örülök, hogy látlak. Hiányoztál. Kedves vagy. Ugyanebből nem kell problémát csinálni. Mihez kimondják a vállást? Bravo! A nagy szerelem. Nekem ez vadonatúj. Ezt még sosem éreztem. Te csak ismersz. Te csupa szív. Ismerem? Nem jár sehová. De megismerheted. Hamarosan értem jön. Íme hát a legendás, nagy hírű, ellenállhatatlan Alain Leroy. Arlequin, Bateau, szerelmes mulatozás. Ne legyen gonosz. Ma nincs jó állapotban. Legyen hozzá kedves. Csak még jobban megsebzem. Azon segíthetünk. Hívjon föl egyik nap. Tudja a számomat? Kiskorúak ágyba. Őrült. Itatja Allent. Sajnálatos ez a félreértés közted és Brancian közt. Kihívó valaki, de valaki. Igazán? Gyerünk, puffancs le! Kifogástalan férfiú. Jó játékos. A műfog sorát meggyőzően viseli. Minden nőt megkapott, aki ma este itt van. Kivéve Solange-ot. Kivéve Solange-ot. Ez az ember egy marslakó. Irigylem a nyugalmát. Azt csinálok, amit akarok. Azt csinálok, amit akarok. Azt csinálok, amit akarok. Érted? Azt csinálok, amit akarok. Cyril! A piranéziai csodásak. A legjobb lenyomatok, amit valaha is láttam. Csodálom, amit csinál. Mert nem hisz benne. Téved, mélységesen hiszek benne. Meg kell mondanom, uram, hogy szerintem sem olyan vicces egy sír tetején aludni. Amikor csak fel kell nyitni, és bele lehet feküdni. Hát ennyi. Elnézést kérek, de én sosem iszom le magam. És berzenkedem a részegek történeteivel. Én egy szegény iszákos vagyok. Csúf dolog az alkohol. Mi iszákosok, mi vagyunk a szegény szülők. Tudjuk jól. Minden esetre gyorsan eltűnünk a színről. Alain, messzire mentél. Még nem mentem el, de elmegyek. Elmegyek. Már el is késtem. Képzelje, én is férfi vagyok. Bár nem tudtam pénzt és nőket birtokolni. De nagyon tevékeny vagyok.
Csak tudja, a kezemet nem tudom kinyújtani. Nem tudok semmit megérinteni. De ha megérintek valamit, nem érzek semmit. Cyril! Cyril! Gyere, üdvözöl, Filoli! Allen, bemutatom Frederiket. És ön, uram, hisz a tetteiben? Nem szívesen beszélek magamról. Akkor hát nem is szívesen beszél. Inkább a többieket hallgatom. De Máriában hisz, ugye? Uram, gratulálok, hogy megtalálta Máriát. Van egy asszonya legalább. Nekem semmim sincs. Ennyi. Fogalmuk sincs, mi az, hogy az ember nem tud megérinteni semmit. Én nem tudok akarni. Nem tudok vágyakozni. A nők után, akik itt vannak. Nos, nem tudok vágyakozni. Félek tőlük. Félek! Solange például. Solange, ha 5 percre vele maradnék, patkánnyá válnék. És eltűnnék a falban. Mi baj, kedves Allen? Miért ilyen borús? Hadd hallja, mi a baj megint? Solange. Te vagy az élet. Figyelj rám, élet. Nem érintetlek meg. Ez iszony. Itt vagy előttem. És nem lehet. Nem lehet. Megpróbálom hát a halállal. Azt hiszem, vele könnyebb dolgom lesz. Furcsa az élet. De szép is vagy. Jóságos is. Szereted a szerelmet. Mégis nekünk együtt semmi dolgunk. Elmenni úgy, hogy nem érintettem meg semmit. Se szépséget, se jóságot, se a hazugságaikat. Pedig te is tudod, hogy vannak csodák. Érintsd meg a leprást. Ez a pillanaton múlik, Allen. Férfi és nő közt. És a maga szép Dorotiai, Lídiái és a többiek mind bájosak. Imádják magát. Nem elég szépek. Nem elég jók. Elmentek. Várják magát. Ők is szeretik a szerelmet. Azt, ami tökéletes. Na igen. Ez az, ami tökéletes. Elmegyek. Maradj velünk, beszéljünk. Visszajövök. De most okvetlenül mennem kell. Szó nélkül. Elég a megaláztatásból. De visszajössz? Pénzed van legalább? Tele a zsebem.
Gyere holnap ebédre, majd beszélünk. Jó ételen. Szeretjük magát. Nagyon Solange, jó éjszakát! Ne feledd, Allen, holnap ebédre. Cyril megfogta Solange-t. Jó szerető, és hegyekben állnak a milliói. Branciannak nincs sok esélye. Tizennyolc évesen, amikor még jóképű voltam. Az első szeretőm megcsalt. 18 évesen mindnyájunkat felszarvaznak. 18 vagy 30. Mindig nagyon kedvesek, de elmennek, vagy elengednek. Meglepő, amit most mondasz. Gondolj, ha mit akarsz, de tetszel a nőknek. Ügyetlen vagyok. Nehézkes. A szívemben megvolt a finomság, de a kezemben nem. Tudod, ha értesz, az emberekhez nagyon kedvesek. Odaadnak mindent. Szerelmet. Pénzt. Azt kell éreztetni velük, hogy akarjuk őket. És ha megkaptuk, akkor meg is akarjuk őket tartani. Te érzékeny vagy, Milu, mégsem akarod fogni őket. Én nem szerettem az embereket. Sosem tudtam őket szeretni. Nem tudok érinteni, nem tudok elvenni. És ez a szívemből jön. Végül is mit vársz az emberektől? Szerettem volna lenyűgözni őket. Megtartani. Magamhoz kötni. Hogy semmi ne változzon körülöttem. De mindig minden elillan. Hát mégis ennyire szereted az embereket. Annyira akartam, hogy szeressenek, hogy már én is szerettem.
Hozhatom a reggeliét? Nem, köszönöm. François? Senki ne szavarjon délig. Igen, uram. Halló? Maga az Alain? Felébresztette? Solange? Drága Alain, csak az ebédre akarom emlékeztetni. Várjuk magát, okvetlenül. Ne késsen sokat, majd beszélget velem. Hogy van ma reggel? Meg vagyok. Megvan. Elég sötét hangon mondja, hogy eljön. Hát persze. Milyen kedves. Nagyon szeretem magát. Nagyon szeret engem. És Brancion? Oh, Brancion az más. Pont az ellentéte magának. Ő egy természeti erő. Aha. De maga szereti a természet erőit. Szeretem, mindent szeretek. Én nem vagyok természeti erő. Magának szíve van. Ehhez nem sokat értek. Viszlát, Solange. Alain? Solange Dorothy helyet hívott. Megölöm magam, mert nem szerettelek benneteket. Megölöm magam, mert kapcsolataink lazák voltak ahhoz, hogy szorosabbra fűzhettük volna. Letörölhetetlen foltot hagyok rajtatok.